Guggolásokat végeznek, kitartóan ismétlik sorozat után. Azt mondták önöknek, hogy ez a legjobb mozdulat a lábak erejéért, de a négyfejű komizmok nincsenek tónusban. A komb hátsó felülete gyenge marad, a farizmok pedig szinte egyáltalán nem dolgoznak. És itt nem az erőfeszítés hiányáról van szó, és nem is arról, hogy az életkor megteszi a magáét. A klasszikus guggolás egyszerűen csak enyhén aktiválja a comb hátsó felületét, a közelítő izmokat és a farizmok mély rostjait. 50 év után pedig pontosan ezek az izmok döntik el, hogy a lábaik megőrzik-e az erejüket, vagy elkezdenek megadni magukat. Végül a test állandóan az ágyéki területre és a csípőhajlítókra helyezi át a terhelést, miközben a valóban fontos izmok nem kapják meg a szükséges jelet. Ebben a videóban 5 gyakorlatot mutatok meg önöknek, amelyek azt dolgoztatják meg, amit a guggolás kihagy, és segítenek a lábak funkcionális erejét a 3-szorosára növelni. De először a megfelelő izmokat kell aktiválnunk a megfelelő sorrendben, mert enélkül még a legjobb gyakorlatok sem érik el azokat a szöveteket, amelyeknek a leginkább szükségük van rá. A koppenhágai plank. A komb oldalsó felületén van egy izom, amelyet az 50 év feletti emberek többsége teljesen abbahagyott használni anélkül, hogy észrevette volna. Ezt középső farizomnak hívják. Ő felel a medence vízszintes helyzetéért minden egyes lépésnél. Amikor legyengül, a medence lesüllyed, a térd befelé fordul, az ágyéki terület pedig magára veszi az összes ütést. Ez nem öregség, ez egy izom, amely abbahagyta az aktiválódást, és ezt orvosolni lehet. Íme hogyan kell végrehajtani a koppenhágai planket. Feküdjenek az egyik oldalukra, tegyék a felső lábat egy padra vagy székre. Emeljék fel a medencét a padlóról, a felső lábra támaszkodva. Tartsák a testet egyenes vonalban a fejtől a sarkig. Mély összehúzódást fognak érezni a comb oldalsó felületén és a belső felületén. Pontosan erre van szükségünk. Ne hagyják, hogy a medence elcsavarodjon. Tartsák a felső térdet egyenesen, a kórizmokat pedig feszesen. Első hét. 10 másodperces tartások, 3 sorozat oldalanként. Túl nehéz. Hajlítsák be a felső lábat 90 derú-ban a padon, ahelyett, hogy egyenesen tartanák, ugyanaz a tartás, kisebb kar, ugyanazok az izmok. Második hét, 20 másodperc. Harmadik hét, 30 másodperc teljes technikával. Lépcsőre lépés térdemeléssel. Ez a mozdulat egyszerűnek tűnik. Pontosan ezért hajtja a többség rosszul végre. A térdemeléssel kombinált lépcsőre lépés a farizmokat, a comb hátsó és elülső felületét dolgoztatja meg. De pontosan a térd felemelése a felső pontban különbözteti meg a valódi erőgyakorlatot egy kardió bemelegítéstől. Íme, amit sokan elhagynak, az alsó lábról ellöknek ahelyett, hogy a felső láb sarkán keresztül nyomnának. Ez a hiba a terhelést a farizmokról és a comb hátsó felületéről közvetlenül a négyfejű comizmokra és a vádlira helyezi át. A megoldás egyszerű, de határozott. Emeljék fel enyhén az alsó lábat a padlóról, mielőtt elkezdenék a mozdulatot. Semmi trükk, semmi tehetetlenség. Az egész munkát csak a felső láb végzi. Egy hagyományos lépcsőfok ideális. Tegyék a teljes talpat a felületre, beleértve a sarkat is. Nyomjanak át azon a sarkon, hogy felemelkedjenek. A felső pontban húzzák az ellentétes térdet a mellkashoz. Maradjanak egy másodpercig. Aztán ereszkedjenek le lassan, pontosan 3 másodperc alatt. Pontosan ebben a lassú leereszkedésben épül fel az erő. Első hét. 8 ismétlés lábanként. 3 sorozat, csak tesztsúly. Második hét. Vegyenek könnyű súlyzókat, kezdjék 5 kg-mal. Harmadik hét. Növeljék 7 kg-ma, vagy adjanak hozzá egy szünetet az alsó pontban. Farizomhíd lépésekkel. Az 50 év feletti emberek többsége képes farizomhidat csinálni, de amint felemelnek egy lábat a padlóról, az egész összeomlik, és ebben rejlik a teljes értelme. A farizomhíd lépésekkel a standard hidat veszi alapul, és hozzáad egy elcsavarodással szembeni ellenállási elemet, amely a farizmokat, a comb hátsó felületét és a kór mély izmait egységes egészként dolgoztatja meg. Íme,
amit sokan elhagynak, a hagyományos híd lehetővé teszi, hogy a két oldal kiegyenlítse egymást. Az egyik farizom gyengébb, a másik átveszi a munkát, és az az oldalsó fájdalom az ágyéki területen, amelyet időszakosan éreznek, és nem múlik el nagy valószínűséggel pontosan ez az oka. Nem a gerinc a probléma. A farizmok aszimmetriája az, íme, hogyan kell végrehajtani. Feküdjenek a hátukra, hajlítsák be a térdüket, tegyék a talpukat a padlóra csípőszélességben, emeljék fel a medencét teljes hídba, szorítsák erősen össze a farizmokat a felső pontban. Most, anélkül, hogy hagynák a medencét lesüllyedni vagy elcsavarodni, lassan húzzák az egyik térdet a mellkashoz. Maradjanak 2 másodpercig. Engedjék le a lábat, majd cseréljenek oldalt. A medence végig határozottan rögzítve marad. Ha lesüllyed, megtalálták pontosan azt, amin dolgozniuk kell. Első hét. 6 lépés oldalanként. 3 sorozat, koncentráció a medence vízszintes helyzetére. Második hét. 8 ismétlés. Adjanak hozzá egy 3x másodperces szünetet minden lépés felső pontjában. Harmadik hét. Tegyenek egy könnyű fitness gumiszalagot kicsivel a térdek fölé extra terhelésért. A bolgár kitörés. Ez az a gyakorlat, amelyet a legtöbb ember kerül, és pontosan ezért maradnak gyengék a lábaik. A bolgár kitörés a leghatékonyabb mozdulat az alsó testrész számára 50 év után, anélkül, hogy terhelné a gerincet. Egyszerre dolgoztatja a farizmokat, a comb hátsó és elülső felületét lábanként, teljes amplitudóban. Íme, amit sokan elhagynak, hagyományos guggolásként kezelik. Egyenesen leereszkednek, és csodálkoznak, miért fáj az elülső térdük. A bolgár kitörés nem klasszikus guggolás. Ez a medence dőlése egy lábon. Amint ezt megértik, a térdfájdalom megszűnik, és a farizmok végre aktiválódnak. A törzset enyhén előre kell dönteni. Az elülső láb sarka határozottan a padlóra nyomva. A hátsó láb csak támaszték. Nem végez munkát. Íme a titok, amely minden bizonytalanságot megszüntet. Üljenek le arra a padra, amelyet használni fognak. Nyújtsák ki az elülső lábat egyenesen előre. A hely, ahol a kinyújtott láb sarka érinti a padlót, ez a talpuk pozíciója. Az az önök jele. Ne találgassanak. Ne változtassanak helyzetet a sorozat közben. Mérjék meg egyszer, és rögzítsék ott a talpat. Most álljanak fel. Tegyék a hátsó láb felső részét a padra önök mögé, és már is a megfelelő pozícióban vannak. Dőljenek enyhén előre a csípőből, és ereszkedjenek le, amíg az elülső comb párhuzamos nem lesz a padlóval. Emelkedjenek fel az egész elülső talpon keresztül nyomva, hangsúllyal a sarkon. Érezzék, hogyan dolgoznak a farizmok. Első hét. 6 ismétlés lábanként, 3 sorozat, csak testsúly. Második hét. 8 ismétlés, könnyű súlyzók. Harmadik hét. 10 ismétlés, növeljék a súlyt, vagy adjanak hozzá 2 másodperces szünetet az alsó pontban. Egylábas lábújhegyre emelkedés. A legtöbb ember teljesen figyelmen kívül hagyja a vádli edzését. 50 év után pedig ez komoly hiba. A vádlik nem csak esztétikai izmok, ők a test második szíve. A vádlizom minden összehúzódása visszapumpálja a vért a vádlikból a test központja felé. A gyenge vádlik rossz keringést, megduzzadt bokákat és jelentősen nagyobb esési kockázatot jelentenek. Íme, amit sokan elhagynak, a lábújhegyre emelkedéseket helyes amplitúdó nélkül hajtják végre, egyszerűen csak enyhén ugrálva fel és le, szinte egyáltalán nem aktiválva az izmot. A teljes amplitúdó azt jelenti, hogy a sarok a lépcső alá süllyed a lefelé történő mozgásban, és teljes nyújtás történik a felfelé történő mozgásban. Enélkül csak utánozzák a munkát. Ráadásul a legtöbb ember ezt mindkét lábbal egyszerre csinálja, ami lehetővé teszi, hogy az erősebb oldal átvegye a terhelést, miközben a gyenge pihen. Íme, hogyan kell végrehajtani. Álljanak egy fal vagy szilárd felület mellé az egyensúly miatt. Támaszkodjanak rá enyhén, csak a stabilitás kedvéért. Tegyenek egy talpat laposan a padlóra, emeljék fel enyhén a másik lábat. Most lassan emelkedjenek fel a támasztó láb talppárnájára 2 másodperc felfelé. Maradjanak a felső pontban egy teljes másodpercig.
Aztán ereszkedjenek le pontosan 3 másodperc alatt. Pontosan ebben a lassú leereszkedésben épül fel a valódi erő. Érezzék a teljes nyújtást az alsó pontban a következő ismétlés előtt. Ne ugorjanak, ne siessenek. Első hét. 8 lassú ismétlés oldalanként, 3 sorozat. Második hét. 10 ismétlés, adjanak hozzá egy szünetet az alsó pontban. Harmadik hét. Hajtsák végre egy lépcsőfok szélén az amplitúdó növelése érdekében, ugyanabban a lassú tempóban. Lábúj emelés a falnál bónusz. Az elülső sípcsonti izom, amely a sípcsont mentén fut, irányítja a talp letevését minden lépésnél. Amikor gyenge, csoszognak a lábak, a bokák kifordulnak, a térdek pedig átveszik az ütésterhelést, amelyre nincsenek felkészülve. A legtöbb ember soha életében nem edzette ezt. Az elülső sípcsonti izom és a vádlik közvetlen ellenfelekként működnek. Ha az egyik erős, a másik pedig nem, az egész alsó lábrész biomechanikája megzavarodik. Íme, hogyan kell végrehajtani a lábúj emeléseket a falnál, nyomják a hátukat határozottan a falhoz. A sarkak körülbelül 15 centimre, a szegélyléctől, egyenes lábak. Húzzák a lábujjakat a sípcsont felé, amilyen magasra csak lehet. Maradjanak egy másodpercig, ereszkedjék le lassan. 15 ismétlés után a sípcsont mentén olyan összehúzódást fognak érezni, amilyet még soha. Első hét. 15 ismétlés, 3 sorozat. Második hét. Adjanak hozzá szünetet a felső pontban. Harmadik hét. Üljenek le egy padra, rögzítsenek egy gumiszalagot vagy könnyű súlyt a talpra, és hajtsák végre ugyanazt a mozdulatot ellenállással. Íme az önök teljes rendszere az alsó testrész számára. 6 mozdulat, semmi guggolás, semmi gép, csak a megfelelő izmok, amelyek végre a megfelelő munkát végzik. Most tudtak meg 6 mozdulatot, amelyek mindazt megdolgoztatják, amit a guggolás kihagy. A középső farizmot, a közelítő izmokat, a comb hátsó felületét, a vádlikat, és még a sípcsont menti izmot is, amelyről senki sem beszél. Ez nem csak egy edzés, ez az alsó testrész teljes újraindítása. És most egy kérdés önöknek. Ezek közül, a 6 mozdulat közül, melyik fedett fel olyan gyengeséget, amelyről nem is sejtették? Írják meg a hozzászólásokban, mindegyiket olvasom. Ha ez a videó hasznos volt önöknek, iratkozzanak fel, és aktiválják az értesítéseket, mert ami ezután következik, az közvetlenül arra épül, amit most megtudtak.